A mennyem gúnyosan nézett a fiamra, ahogy belépett a bíróságra. De amikor a bíró meglátott engem mögötte belépni, megállt és hitetlenkedve mocsogta. Miért vagy itt? Az egész terem elhallgatott, miközben a mennyem és az arrogáns családja pánikban néztek egymásra. Örülök, hogy itt vagy. Ha ezt a videót nézed, adj neki egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, és írd meg a kommentekben, honnan hallgatod a bosszú történetemet. Tudni szeretném, meddig jutott el. A bíróságon azonnal elhalt a zaj, amikor Stephen Morilles bíró belépett. A főhelyen ült, átható tekintete bejárta a termet. Amikor Michelra, a fiamra nézett, láttam, hogy egy pillanatra együttérzés csillant a szemében, de aztán megdermedt, és rám fixálta a tekintetét. Éreztem a sokkot abban a pillantásban, mintha a múlt egy szellemét látná. Lassanként a védelem asztala felé sétáltam. Letettem a régi bőraktatáskát a fa felületre. A tompa puffanás háborúra való kijelentésként visszhangzott. Húztam egy széket, és leültem Michael mellé, érezve a fiam remegő kezét az enyém alatt. A terem csendbe burkolózott. Az egyetlen hang a jegygyűjtollának papíron való karcolása volt. Morilles bíró előrehajolt, szemei tágra nyíltak, a szokásos komolysága eltűnt. Az ajkai megmozdultak, és szinte suttogva mondta, miért jöttél ide? Ez a kérdés olyan volt, mint egy hideg szélroham, ami végig söpört a teremben. Jessica ráncolta a homlokát, gyanakodva nézett rám. A szülei suttogtak egymásnak, a szemük tele volt bizalmatlansággal. Michael felemelte a fejét, a tekintete zavarodott volt, de egy törékeny reménysugár ragyogott benne. Amikor így láttam, a szívem összeszorult. Nem tudta. Senki a teremben nem tudta, hogy nem csupán egy anya vagyok. Valaki más voltam, akit mindenki cicagóban ismert és nevén nevezett. Kevesebb, mint 1 órával korábban a cicagói jég szürke és nehéz volt. A kocsi mellett álltam, gondosan segítve Michelnek minden lépésnél. A lépései bizonytalanok voltak, nem csak a súlyát hordozó fából készült mankó miatt, hanem a tömeg hideg csillagainak súlya miatt is, amelyek ránk nehezettek. A közeli belvárosi tér templomának harangjai minden gyászos kongással zúgtak, a mellkasomat megütve, egy komor napot bejelentve. A régi bőraktatáskát szorongattam a kezemben, a kopott szélei emlékeztettek az elmúlt évekre. Nem csak papírokat tartalmazott. A jövő tiszteletét és a családom halvány reményét őrizte. Az impozáns bírósági lépcsők előtt egy kis tömeg gyűlt össze, néhány kíváncsi szomszéd, néhány riporter készen álló kamerával. Zümmögtek, mint egy nyugtalan raj. Ez a villa színe válása, suttogta valaki. Azt mondják, igazán csúnya. Szegény fiú. Ezt hallottam, ahogy a szívem elsüllyedt, de az arcomat hidegen tartottam, nem mutatva gyengeséget. Aztán egy luxusautó hirtelen megállt mögöttünk. Az ajtó kinyílt, és Jessica kiszállt. Piros Gucci ruhát viselt, a lázadás színét, mintha a világnak kiáltotta volna, hogy ő a győztes. Sötét napszemüveg takarta el az arcának felét, de nem tudta eltakarni az arrogáns mosolyt az ajkán. A szülei és a testvére büszkén követték, úgy sétálva, mintha már a kezükben lenne a győzelem. A látványuk a gyomromat felfordította. Nem tudták, min mentünk keresztül Michaellal. Az álmatlan éjszakák, a napok küzdelme, hogy fenntartsszák ezt az otthont. Jeleztem Michaelnek, hogy menjen előre, és csendben követtem őt. A fiam, aki egykor erős férfi volt, most mankóra támaszkodott, a háta megrodjant, mintha a világ súlyát cipelné. Minden lépése olyan volt, mint egy kés a szívemben. Ki akartam kiáltani, hogy megvédjem őt azokat a gúnyos pillantásoktól, de csak szorosabban markoltam a táskámat, és kényszerített nyugalommal sétáltam. A bíróságon sűrű volt a levegő, az öregfa szaga keveredett a feszültséggel. Jessica már ült a vádlott padján, keresztbetett lábakkal, élénk piros sarkú cipőjével, minden koppanás gúnyolódásként csengett. Amikor Michael belépett,
Ő megvetően mosolygott, és a fülébe súgott az anyjának, éppen annyira hangosan, hogy mindenki hallja. Nézd, nem más, mint egy rokkant öregember. Éreztem, hogy forr a vérem, de megharaptam az ajkamat, hogy megakadályozzam a dühöm kitörését. Michael lehajtotta a fejét, a mellkasa emelkedett. Csendben ült a felperes fából készült székében, a mankóját úgy szorította, mintha az lenne az utolsó támasza. Ilyen állapotban látni a fiamat szétszúzta a szívemet. Ő volt az a gyermek, akit az egész életem árán áldoztam, az, aki megígérte, hogy épít nekünk egy otthont, ahonnan soha senki nem tud minket kirúgni. És most itt volt, megalázva azzal a nővel, aki azt állította, hogy szereti őt. Jessica ügyvédje, Jennifer Rivers, felállt, és egy vastag papírcsomagot helyezett az asztalra. Arrogáns hangja visszhangzott a teremben. Be fogjuk bizonyítani, hogy az ügyfelem férje, Michael Villaseñor, már nem képes betölteni a férj és apa szerepét. Minden egyes szó olyan volt, mint egy kalapácsütés a mellkasomon. Fel akartam állni, hogy kiáltsak, hogy hazudnak, hogy Michael még mindig apa, egy méltóságteljes férfi, még ha a lábai már nem is egészségesek. De csendben maradtam, várva a pillanatomra. A bíróság sűrű levegője visszarepített a múltba. Évekkel ezelőtt, amikor a napfény még aranyszínűen fürdette a kőutcákat, a kis családom békés napokat élt. Kicsi házunk, bár szerény, mindig tele volt nevetéssel. Emlékszem azokra a hétvégi délutánokra, amikor Michael 7 éves volt, az udvaron futkosott egy régi labdával a kezében, a torkából a legmagasabb hangon énekelve a popdalokat, amiket tanítottam neki. A férjem, David, akkor még családapa volt, a verandán ült, dohányzott, és nyugodt mosollyal nézte a fiát játszani. De azt a békét, később rájöttem, nem volt más, mint egy múló álom. Egy éjjel, amikor a serpenyőben készült pörkölt illata még mindig ott lebegett a konyhában, David letette a kést és a villát, a tekintete jéghideg volt. Linda, mondta monoton hangon, mintha bejelentést olvasna fel. Elmegyek. Van egy másik életem. Ott álltam, kanállal a kezemben, megdöbbenve, mintha arccal csaptak volna. Nem nézett rám, csak felállt, elvette a már bepakolt bőröngyét, és kilépett az ajtón. Kint egy fénylő autó várta. Bent, az utcai lámpa alatt alig tudtam kivenni egy nőt, egy gazdag özvegyet, aki később kiderült, hogy elrabolta tőlem életem férfiát. Michael, aki akkor 10 éves volt, megdermedt az ajtóban, tágra nyílt szemekkel figyelte apja eltűnő alakját. A motor zaja elhalványulva egy olyan csendet hagyott maga után, ami a lelkemet törte össze. Aznap este, miután letakarítottam az asztalt, mintha mi sem történt volna, bementem Michael szobájába. A fiú a takarók alatt kuporgott, a vállai elfojtott zokogástól remegtek. Leültem mellé. Magamhoz öleltem, de nem sírtam. Nem tudtam sírni. Azt mondtam magamnak, hogy sziklának kell lennem, hogy a fiamnak legyen mibe kapaszkodnia. Anya, miért hagyott el apa? Kérdezte megtört hangon. Csak szorosabban öleltem, és suttogtam. Nem tudom, fiam, de megígérem, hogy te és én mindig együtt leszünk. Ezt a ígéretet teljes szívemből megtartottam. Bár minden este, amikor aludt, egyedül ültem a konyhában, a tiszta tányérokat nézve, egy fájdalommal, ami átszúrt rajtam. A következő évek egy könnyű RTL-en ciklus voltak. Reggelente korán keltem, reggelit készítettem Michelnek, és elvittem őt az iskolába a régi biciklimen. Napközben irodai alkalmazottként dolgoztam, a szemem a billentyűzeten, számokat ellenőrizve, próbálva megakadályozni, hogy a főnököm észrevegye a sötét karikákat az álmatlan éjszakáim miatt. Este, míg Michael a házi feladatát csinálta, én az étkezőasztalnál ültem, a szomszédos boltok könyvelésével görnyedve. Voltak esős éjszakák, amikor Michael és én egy törött ernyőt osztottunk meg, átgázolva az elárasztott utcákon, hogy hazaérjünk. A ruháim átáztak, és a hideg a csoncsaimat fagyasztotta,
de még mindig megszorítottam a fiam kezét, és mosolyogtam rá. Erősebbek vagyunk, mint ez az eső, nem igaz? Michael bólintott, és a mosolya volt az egyetlen fény ezekben a sötét napokban. Soha nem mondtam el Michelnek azokról az éjszakákról, amikor nem aludtam, mert a tandíj, a bérleti díj vagy a gyógyszer járt a fejemben. Egyszer, amikor láza volt, éjfélkor kellett gyógyszert keresnem, csak néhány érmével a zsebemben. A pultnál egyesével számoltam a pénzt, a szívem elsüllyedt a gondolattól, hogy választanom kell a fiam gyógyszere és a másnapi étel között. De nem adtam fel. Minden alkalommal, amikor Michelre néztem, azt mondtam magamnak, hogy nem eshetek el, mert ő az életem értelme. Aznap, amikor Michael megkapta az elfogadó levelét az elektrotechnikai szakra, mozdulatlanul álltam a konyhában, a papírral a kezemben, kontrollálhatatlanul sírva. Évek óta először sírtam boldogságomban. De az öröm hamar aggodalommá változott. Az egyetem nem volt valami, amit könnyen megengedhettem volna magamnak. Csendben elővettem az esküvői gyűrűmet, a törött házasságom utolsó emlékét, a régi faládából. Ez volt az egyetlen értékes dolog, ami a házban maradt. Elvittem a zálogházba, és ahogy néztem, ahogy a tulajdonos megméri a gyűrűt, a lelkemet összeszorította. Anya, nem kell ezt tend, mondta Michael, amikor megtudta, hogy a szemeim olvasnak. Keresek egy munkát. Megakadályoztam, rátettem a kezem a vállára. Csak keményen kell tanulnod. Azt akarom, hogy azt tedd, amit én soha nem tudtam. Michael megölelt, és először éreztem, hogy már nem az a gyerek, akinek szüksége van a védelmemre. Michael nem hagyott cserben. Évek fáradozása és tanulása után egy kétszintes házat épített Chicago külvárosában. Aznap, amikor átadta nekem a kulcsokat, ott álltam azok előtt az új falak előtt, és sírtam. Anya, megígértem neked, mondta Michael, elfojtott hangon mosolyogva. Ez a mi házunk. Senki sem rúghat ki minket most március. Megöleltem, érezve a testében a verejtéket, könnyeket és szeretetet, amit minden egyes téglába belefektetett. Hosszú idő után először éreztem, hogy helyesen cselekedtem, amikor nem adtam fel. Amikor Michael feleségül vett teljes sicát, azt hittem, végre teljes a családom. Jessica akkoriban egy kedves lány volt, akinek mosolya olyan szép volt, mint a narancsvirág. Kezdetben mindig velem jött a konyhába, vidáman mesélve a jövőbeli terveiről Michellel. Anya, sok gyereket akarok, hogy nagy családod legyen unokákból, mondta nekem egyszer. És hittem neki. Azt hittem, a boldogság végre ránk talált. Láttam, hogy Michael szeme felragyogott, valahányszor Jessica a közelben volt, és csendben megköszöntem Istennek, hogy ilyen mennyem van. De a tragédia úgy csapott le, mint egy rémálom. Egy áramütés az építkezésen, egy zuhanás a magas állványról. Éjfélkor kaptam a hívást, a főmunkás remegő hangját a telefonban. Emeres Willisen, a fiad, Michael, balesete volt. Azonnal jöjjön a kórházba. Kifutottam a házból, a szívem hevesen vert mezítláb a hideg utcákon. Amikor megérkeztem, Michael mozdulatlan alakja, fehér kötésbe burkolva, beleégett az emlékezetembe. Ott maradtam mellette, nézve a fiút, aki a családunk pillére volt, most pedig olyan sebezhetővé vált, mint egy gyermek. Itt vagyok, Michael, suttogtam, megszorítva a kezét. Anya itt van veled. A következő hónapok végtelen napok láncolata volt. Michael lassan felépült, de a lábai soha nem lettek ugyanazok. Az orvos azt mondta, hogy fára kell élnie az élete hátralévő részében. Az erős, mindig mosolygó és beszédes férfiból Michael csendes árnyékká vált. Kevesebbet beszélt, és a tekintete gyakran szomorúsággal volt tele. Minden alkalommal, amikor láttam, hogy a mankójára támaszkodva, tétovázva lépked a kertben, úgy éreztem, mintha valaki kiszakítaná a szívemet. Amikor Michael visszajött a kórházból, úgy éreztem,
mintha az egész világ megváltozott volna. Az a kétszintes ház, amelyet a fiam annyi büszkeséggel épített, ami korábban nevetéssel volt tele, most olyan csendes volt, mint egy sír. Átrendeztem a nappalit, hogy alsó szintű tér legyen, így Michael könnyebben tudjon mozogni. Minden alkalommal, amikor ránéztem az egyszerű ágyra, amit készítettem neki, a lelkem fájt. A szobát Michael és Jessica a gyermekeik jövőbeli játszóhelyének tervezték, de most csupán egy ideiglenes menedék volt egy férfi számára, aki a saját testével küzdött. Az első néhány hétben Jessica még mindig úgy tett, mint egy odaadó feleség. Hozott neki egy tál forró levest a szobájába, gondosan adagolta a gyógyszereit, és még mosolygott is, amikor megköszöntem neki. Akartam hinni, hogy még mindig szereti Michelt, hogy csak próbál alkalmazkodni az új helyzethez. De ahogy teltek a napok, rájöttem, hogy ez mind csak álcázás. Jessica türelme olyan sebességgel fogyott el, ami lenyűgözött. Egy korai reggelen, amikor az első fény átszűrődött az ablakon, láttam Michelt a kerekessékében ülni, a szemeiben ritka csillogással. Anya, ma szeretnék kimenni a kertbe, mondta lelkes hangon. Szeretnék egy kis friss levegőt szívni. Tudnál hívni Jessicát, hogy segítsen nekem? Bólintottam, megkönnyebbülve, hogy látom a fiamat, találva egy kis örömöt. Bementem a konyhába, ahol Jessica kávét főzött, mintha készülne elmenni. Jessica, Michael ki szeretne menni a kertbe. Tudnál egy kicsit segíteni a férjednek? Kérdeztem, próbálva lágyan beszélni. Ő megfordult, ráncolt homlokkal és bosszús arccal. Anyós, egy hetnyi dolgom van, válaszolta hideg hangon. Nem tudná egy kicsit egyedül boldogulni? Anélkül, hogy megvárta volna a reakciómat, lecsapta a kávéscsészét az asztalra, és dühösen kiszaladt, otthagyva engem mozdulatlanul. Visszatértem a szobába, és láttam, hogy Michael még mindig az ablaknál ül, a tekintete lesütve, a kezei a kerekesszék szélén kapaszkodtak. Anya, már nem számít. Felejtsd el, suttogta szinte halhatatlanul. Utána akartam futni Jessicának, hogy a szemébe kiabáljak. De Michael látványa miatt csak a kerekessékét tudtam a kert felé tolni, erőltetett mosolyt erőltetve az arcomra, hogy elrejtsem a fájdalmat, ami belülről összetört. A családi étkezések, amelyek valaha a nap legmelegebb időszakának számítottak, most nehéz próbává váltak. Nagyon igyekeztem olyan ételeket főzni, amelyeket Michael a legjobban szeretett, mint a csili vagy a házi leves, remélve, hogy egy kis örömöt hozhatok vissza. De Jessica ott ült, alig evett egy falatot, majd letette az evőeszközeit, mocsogva, hogy nincs étvágya. Még mindig emlékszem, hogyan dicsérte a töltött paprikáimat, hogyan nevetett, mondva, hogy meg akarja tanulni, hogyan kell elkészítenie őket Michael számára. Most viszont nyilvánvaló bosszúsággal nézett a férjére, mintha azzal, hogy egy asztalnál ül vele, áldozatot hozna. Jessica, nem érzed jól magad? Kérdeztem egyszer, próbálva megőrizni a nyugodt légkört. Csak vállat vont, és mocsogta, nem, csak nem vagyok éhes. De jól tudtam, hogy nem az étel vette el az étvágyát, hanem Michael és ez az egész család. Egyszer, amikor a konyhán átmentem, hogy vizet hozzak, hallottam Jessica hangját a kissé nyitott ajtón keresztül. Telefonált, a hangja alacsony volt, de tele számítással. Ne aggódj, amíg a ház ketté van osztva, elegendő tőkénk lesz az újrakezdéshez. Megfagyott a szívem, mintha valaki szorította volna. A ház. A ház, amelyet Michael izzadtsággal és könnyekkel épített. A ház, amelynek kulcsát a fiak büszkeségével adta át nekem. Most a terve áldozatává vált. Ki akartam nyitni az ajtót, és azonnal szembesíteni akartam őt. De visszatartottam magam. Időre volt szükségem. Bizonyítékra volt szükségem. Meg kellett védenem Michelt ettől a kegyetlen igazságtól, legalábbis most. Jessica kívülről is elkezdett változni. Az előző egyszerű ruhák helyett drága, szoros, csillogó darabok jelentek meg.
Az ajakrúzsa élénkebb lett, a parfümje olyan erős, hogy minden alkalommal ki kellett nyitnom az ablakokat, amikor elhaladt mellettem. Gyakran ment el éjszaka, olyan kifogásokkal, mint egy régi barátokkal való találkozó vagy egy kis pihenés. Figyeltem, ahogy elmegy, a sarkai hangosan koppannak a padlón, és a szívem elsüllyedt. Emlékeztem azokra a napokra, amikor még Michael kezét fogta, ragyogóan mosolyogva beszélgettek a jövőjükről. Most, minden alkalommal, amikor elment, úgy éreztem, nem csak Michelt hagyja hátra, hanem azokat az ígéreteket is, amelyek egykor megerősítették a bizalmamat iránta. A szomszédok pletykái elkezdtek eljutni hozzám. Egy délután, miközben zöldséget vásároltam a piacon, Emeres Davis, a szokásos árus, megfogta a karomat, és suttogva mondta, Linda, nem akarok rosszat mondani, de mostanában sokat látom a menyedet egy furcsa férfival a sarkon lévő kávézóban. Nagyon kedvesek egymással, nevetnek és beszélgetnek, mint egy pár. Kényszerítettem magam, hogy mosolyogjak, és megköszöntem neki, de belül a gyanú már bizonyossággá alakult. Nem akartam elhinni, de a darabok lassan összeálltak. Jessica már nem volt az a lány, akit egykor lányomnak tartottam. Idegenné vált, akinek tervei voltak, amelyeket még nem mertem szembesíteni. A legrosszabb egy késő esti órában jött, amikor a fájdalom gyötörte Michelt. Hallottam, ahogy halkan nyögő a szobájában, és gyenge hangon kiáltott. Jessica, tudnál segíteni egy kicsit megmasszírozni a lábamat? Nagyon fáj. Az ajtó előtt álltam, remélve, hogy a menyem részvétet mutat. De Jessica éles mozdulattal elrántotta Michael kezét, a hangja olyan éles volt, mint egy kés. Nem vagyok a nővéred. Ha ápolásra van szükséged, bérelj valakit, aki gondoskodik rólad. Ott álltam, a kezem szorosan a kilincsen, úgy érezve, mintha egy tör fúródott volna a mellkasomba. Michael elhallgatott. Nem válaszolt, de tudtam, hogy ezek a szavak mélyen megsebezték. A ház, amely egykor a nevetéstől túlcsordult, most sűrű csendbe süllyedt. Minden este a verandán ültem, hallgatva a tücsköket, a szívem szétszakadt. Arra gondoltam, amikor Michael még egészséges volt, amikor ölelte Jessicát, és azt mondta, anya, megtaláltam azt a személyt, aki velem fog járni az életem hátralévő részében. Hittem, reméltem, hogy Jessica boldogságot hoz a fiamnak. De most a szemében lévő szeretet meghalt, csak megvetés és számítás maradt. Minden alkalommal, amikor Michelt néztem a fából készült mankóival és üres tekintetével, úgy éreztem, hogy megbuktam, nem csak mint anya, hanem mint valaki, aki hitt a szerelemben és az őszinteségben. Egy szürke délutánon, amikor az ég felhőkkel volt borítva, éppen a vízkancsót tettem az asztalra, amikor meghallottam az ajtó kinyílását és a sarka kopogását a padlón. Jessica lépett be, de nem volt egyedül. Mellette Jennifer Rivers állt, akit azonnal felismertem, egy régi ismerős a bírósági napjaimból, most ideg és távolságtartó tekintettel. Jennifer hibátlan fekete öltönyt viselt, kezében egy aktatáskát tartott, és olyan hatalommal lépett, mintha az egész szobát dominálni akarná. Ránéztem, és a szívem megremegett, ahogy eszembe jutottak azok a napok, amikor együtt ültünk a jogi irodában, és az igazságról álmodoztunk. Most ő a másik oldalon állt, még csak köszönni sem akart, mintha idegen lennék. Jessica egy élénk-kék ruhában ült le egy székre, anélkül, hogy rám vagy Michelre nézett volna. A konyhában a légkör feszültté vált, mintha vihar készülődne. Jessica egy halompapírt tolt Michael felé, hangja száraz volt, érzelem nélkül. Érd alá! Elválunk! A törvény szerint ezt a házat félbe kell osztani. Ezek a szavak olyanok voltak, mint egy szúrás a szívbe. Michelre néztem. Az amúgy is sápadt arca most fehér volt, mint a fal, egy csepp vér nélkül. A kezei remegtek, az asztal szélét markolva, mintha az utolsó reményét próbálná megfogni. Letettem a pohár vizet az asztalra, és próbáltam megőrizni a nyugodt hangomat, bár belül a dügy emésztett. Milyen alapon mondod,
hogy ez a ház közös tulajdon? Jessica felemelte az állát, az arca olyan pimasz volt, hogy azonnal ki akartam ugrani a székemből. Jogi házasságban vagyunk. Az összes házasság alatt szerzett vagyont félbeosztják. Nem tudod a törvényt? Szavai olyanok voltak, mint egy pofon az arcomba, nem csak nekem, hanem Michael évek munkájának és könnyének is, amit ebbe a házba fektetett. Mély levegőt vettem, visszatartottam a haragomat, és határozott hangon válaszoltam. Tévedsz, Jessica. Ez a ház Michael saját tulajdona. Vásárolták, és az ő nevére van, még azelőtt, hogy ti ketten összeházasodtatok volna. Jogi értelemben nincs jogod hozzá. A szoba légköre megfagyott. Michael felemelte a fejét, és a kétségbeesett szemében egy szikra remény jelent meg. Jennifer, aki Jessica mellett ült, közbeszólt, hangja olyan éles volt, mint egy kés. Emeres villisor, az Egyesült Államokban a házassági törvény szerint. Vannak olyan záradékok, amelyek lehetővé teszik, hogy a különvagyon házastársi vagyonná váljon több év együttélés után. Vigyázz, mit mondasz? Közvetlenül a szemébe néztem. Ő, aki régen velem ült a feszültséggel teli tárgyalásokon. Aki tisztelettel hívott Lindának. Most ellenségként nézett rám. Szóról szóra válaszoltam neki. Jennifer, én jobban ismerem a törvényt, mint bárki itt. A szoba teljes csendbe burkolózott. Aztán Michael meglepetten nézett rám, a szemében egy büszkeség szikrájával, amit azóta nem láttam tőle, hogy elhagyta a kórházat. De Jessica nem állt meg. Felugrott, és éles hangon kiabált. Nem érdekel, ki voltál régen. Csak meg akarok szabadulni ettől a terhétől. Már invalidus, és nekem még mindig van jövőm. Ezek a szavak, mint egy kalapácsütés, Michelre zuhantak. Csendben ült, a vállai remegtek, a hangja megtört. Jessica, tényleg így gondolod? Elfordította a tekintetét, nem válaszolt, és a hallgatása kegyetlenebb volt bármely szónál. Úgy éreztem, mintha a szívemet tépnék ki. Michael, a fiam, életem büszkesége, most a nő által terhessé vált, akit szeretett. Futni akartam Jessicához, megütni, kiabálni, hogy nem érdemli meg a fiam szeretetét, de csak ott álltam, a kezeim a szék szélén kapaszkodtak, harcolva, hogy ne törjek össze. Jennifer felállt, és kivezette Jessicát a házból, a vállókeresetet asztalon hagyva, mint egy heget, amit soha nem lehet eltüntetni. Az ajtó csapódott, és Michael és én egy halálos csendben maradtunk. Elkezdtem elpakolni az edényeket, próbálva valamit tenni, hogy ne kelljen szembenéznem a fájdalommal, ami összenyomta a mellkasomat. De a kezeim annyira remegtek, hogy végül eltörtem egy porcelántálat. Az összetörő üveg hangja szomorúan visszhangzott, mint a szívem abban a pillanatban. Michael még mindig mozdulatlanul ült, üres tekintete a vállópapírokra szegeződött. Anya, mormolta gyenge hangon. Mit tettem, hogy így megváltozott? Nem válaszoltam azonnal. Csak leültem mellé, és rátettem a kezem a vállára. Semmi rosszat nem tettél, mondtam, a hangom elfulladva. Ő a hibás, nem te. De legbelül tudtam, hogy az igazság még fájdalmasabb. Jessica nem csak Michaelté akarta elhagyni. Mindent el akart venni, amit felépítettünk. Ez a ház, ahová Michael a verejtékét és a könnyeit öntötte, hogy felépítse, most a hideg terve célpontjává vált. Eszembe jutottak azok a napok, amikor a házassági gyűrűm árán sétáltunk az elárasztott utcákon, hogy támogassuk Michael álmát, ígéretét, hogy ad nekem egy otthont, ahonnan soha senki nem tudna kirúgni minket. Most mindez veszélyben volt, nem egy idegen miatt, hanem éppen az a személy miatt, akit Michael a feleségének hívott. Aznap este egyedül ültem a verandán, hallgatva a sötétben zümmögő rovarokat. A hideg szél fújt, de nem éreztem fázni. Tudtam, hogy a valódi vihar csak most kezdődik. A válás után a papírok az asztalon hevertek.
A levegő a házban olyan nehézzé vált, hogy úgy éreztem, összenyomja a mellkasomat. A ház minden sarka, a fából készült asztaltól, ahol régen nevettünk, a folyosóig, ahol Michael biztos léptekkel járt, most csak jéghideg csenddel volt tele. Ránéztem Michelra, a fiamra, aki csendben vacsorázott, a kezei lassan hozták a kis falatokat a szájához. Semmit sem mondott, csak lehajtotta a fejét, vékony háta hosszú árnyékot vetett a padlóra, ahogy a mankóival visszatért a szobájába. Futni akartam utána, megölelni, mondani neki, hogy minden rendben lesz, de tudtam, hogy ezek a vigasztaló szavak most olyanok lesznek, mint a szél, képtelenek megnyugtatni a fájdalmát. Aznap este forgolódtam az ágyban, képtelen voltam aludni. A halvány holdfény átszűrődött az ablakon, gyenge vonalakat rajzolva a plafonra. Michelra gondoltam, az összes évre, amit együtt töltöttünk, arra az ígéretre, amit magamnak tettem, hogy megvédem őt minden bajtól. De most az a személy, akit a legjobban szeretett, törte össze a szívét. Tehetetlennek éreztem magam, mintha az összes küzdelmem hiába való lett volna. Végül szomjasan felálltam, felvettem egy könnyű kabátot, és elindultam a konyhába. Amikor elhaladtam Jessica és Sawyer, a kis unokám hálószobája mellett, hallottam egy morajt. Jessica hideg hangja átvágott a fából készült ajtón, mint egy kés. Sawyer, figyelj jól! Holnap a bíróságon, ha a bíró megkérdezi, azt kell mondanod, hogy apukád már nem tud vigyázni rád. Azt kell mondanod, nem akarsz egy beteg emberrel élni. Érted? Ezek a szavak olyanok voltak, mint egy tőr, ami egyenesen a szívembe fúródott. Megálltam, a kezem a poharat szorította, majdnem elejtettem. Sawyer hangja gyengén és zokogva válaszolt. De nem akarok hazudni, anya. Nagyon szeretem apát. A hangja remegett, mintha próbálta volna megtartani a kis szeretetet, ami még megmaradt ártatlan szívében. Jessica türelmetlenül válaszolt. Ha nem engedsz nekem, mindketten mindent elveszítünk. Akarsz nyomorogni a szegény nagymamáddal és a rokkant apáddal? Ott álltam, a szívem szorosan összehúzódott, mintha valaki összenyomta volna a mellkasomat, a pohár a kezemben remegett, a víz kifolyt. Jessica, akit valaha lányomnak tekintettem, most arra kényszerítette a 8 éves lányát, hogy hazudjon, hogy elárulja az apját. A dügy elöntött, de vele együtt egy leírhatatlan szomorúság is. Sawyer, az unokám, akit úgy szeretek, mint a saját véremet, az anyja által egy kegyetlen választásra kényszerült. Csendben hátraléptem. Visszatértem a szobámba, mielőtt felfedezhettek volna. Leültem az ágyra, és a kezemmel eltakarva az arcomat próbáltam visszatartani a folyamatosan lezúduló könnyeket. Michelra gondoltam, hogy hogyan vitte Sawyer a vállán, nevetve, miközben ő a csillagokra mutatott az égen. Nagymama, űrhajós szeretnék lenni. Sawyer szeme csillogott. Michael megölelte őt, és suttogta, meg fogod csinálni, kicsim. Apukád hisz benned. Most Jessica el akarta venni ezt a szeretetet, hogy Sawyer tervei egy darabjává változtassa. Ezt nem engedhettem. Nem engedhettem, hogy az unokám hazugságok és kegyetlenség leckéivel nőjön fel. Másnap reggel, amint felkelt a nap, korán felkeltem, és a szokásos módon reggelit készítettem. Michael még aludt, az arca sápadt volt, a szemei beesettek a sok álmatlan éjszakától. A résen átfigyeltem őt, és a fájdalom szétszakított. De tudtam, hogy azon a napon cselekednem kell, nem csak Michelért, hanem Sarahért is. A lányt a hátsó udvarra hívtam, ahol a gyümölcsökkel megrakott narancsfák illatozták a levegőt. Sawyer vörös szemekkel jött ki, a kék ruhája úgy volt foltos, mintha egész éjjel sírt volna. Leültem a fapadra, és magam mellé húztam, hogy üljön le. Kicsim, mondtam lágy hangon. Tegnap este hallottam a beszélgetést közted és az anyukád között. Nagyon félsz, ugye? Sawyer rám nézett, ajkai remegtek, és hirtelen sírni kezdett, szorosan átölelt. Nagyi,
Nem akarom ezt csinálni. Szipogta. A sírása összetörte a lelkemet. Nem akarok elmenni, apu. Nem akarok hazudni. Csak veled és apával akarok lenni. Szorosan átöleltem, érezve, ahogy kis vállai remegnek a karjaimban. A könnyeim csendben hullottak, de a hangom határozott maradt. Ne félj, Szöjre! A nagymamád itt van. Senkinek sem kell hazudnod. Az igazság a legnagyobb fegyverünk. Emlékezz erre! Szöjri felemelte az arcát, tiszta szemei tele voltak könnyel, és figyelmesen nézett rám. De anya azt mondja, ha nem csinálom, amit akar, nem engedi, hogy lássam apát, suttogta félelemmel. Letöröltem a könnyeit, a szívem fájt, de tele voltam eltökéltséggel. Az anyád téved, mondtam biztosan. Senki sem veheti el tőled apádat vagy a nagymamádat. Megígérem, hogy túljutunk ezen, ahogy apád és én is annyi nehézségen túlvészeltünk. Szöjri bólintott, megszorította a kezem, és abban a pillanatban új erőt éreztem magamban. Nem csak Michelért harcoltam, hanem az unokámért is, hogy ne nőjön fel hazugságokkal és félelemmel körülvéve. Azután azon az éjszakán hallottam Jessica és Szöjri beszélgetését. A szívem dűn és fájdalom tüzével égett. Nem engedhettem, hogy a mennyem az unokámat egy bábúvá változtassa a kegyetlen terveiben. De tudtam, hogy a bántó szavak vagy a közvetlen konfrontációk nem lesznek elegendőek Michael és Szöjri védelmére. Bizonyítékra volt szükségem. Olyan igazságra, ami elég éles ahhoz, hogy áttörje Jessica által felépített páncélt. Így döntöttem, hogy elmegyek egy régi ismerősömhöz, akit egy olyan életből ismertem, amelyet azt hittem, eltemettem, Robert Modine, egy tapasztalt magánnyomozó, aki egykor szövetségesem volt, amikor én magam is a bíróságokkal néztem szembe. Robert irodája egy kis sikátorban rejtőzött Chicagoban, ahol a régi dohányszaga keveredett a meg nem mondott titkokkal. A szoba apró volt, csak egy régi íróasztali lámpa világította meg, tele sárgás mappákkal és fekete-fehér fényképekkel. Amikor kinyitottam az ajtót és beléptem, Robert az íróasztal mögött ült, kezében egy félig elszívott cigarettával. Amikor meglátott, felugrott, szemei meglepetten tágra nyíltak. Linda, kiáltotta egy füstös hangon. Istenem, hány éve is van már? Azt hittem, teljesen visszavonultál. Hideg mosollyal válaszoltam, bár belül tompa fájdalmat éreztem. A múlt életem, azok a napok, amikor a jog királynőjének hívtak, most már csak távoli emlékek voltak. De ma vissza kellett térnem hozzá, a fiam és az unokám miatt. Leültem a fából készült székbe Roberttel szemben, és vázlatosan elmondtam neki Michael történetét, a balesetet, Jessica változását, a vállópert, és a tervet, hogy Szöjri hazugságra kényszerítse. Robert csendben hallgatta, bólintott, tekintete újra éles lett, mint egy öreg farkas, aki megérzi a préda szagát. Értem, mondta halkan. Hagyd ezt rám, de készülj fel, Linda. Néha az igazság jobban fáj, mint a gyanú. Határozottan bólintottam, összeszorítottam a kezem. Készen állok, Robert. Csak az igazságot akarom, bármennyire fájdalmas is legyen. Pár nappal később Robert egy kis, magányos kávézóban találkozott velem a külvárosban. Amikor megérkeztem, már egy eldugott sarokban ült, előtte egy csésze fekete kávéval és egy vékony mappával az asztalon. Szó nélkül tolt a mappa felém. Kinyitottam, és éreztem, ahogy megáll a szívem. A benne lévő fényképek egyértelműek voltak. Jessica egy feltűnő piros ruhában, egy robusztus, elegáns férfi karján, aki egy luxus szállodából lépett ki a Gold Coaston. Sugárzóan mosolygott, a szemei ragyogtak, messze álltak attól a hideg, keserű arctól, amit Michelnek mutatott. A fényképeket remegő kezekkel készítettem, úgy éreztem, mintha jeget öntenének a mellkasomra. A neve William Harris, mormolta Robert komoly hangon, egy ingatlan mogul, aki arról ismert, hogy nőket csábít el ingatlanokkal,
csak hogy később elvegye a javaikat. Van egy hadserege ügyvédből és erős kapcsolatokból, akik mindent eltussolnak. Ránéztem egy fényképre, ahol Jessica egy csillogó karkötőt viselt, amit még soha nem láttam. Ez nem csak egy kaland, folytatta Robert. Felveszi őt, kifizeti az összes számláját a luxus éttermektől a drága ruhákig. Gyanítom, hogy ez egy megtervezett terv, Linda. Michael házára vágyik, és William áll mögötte. A szívem fájdalommal és harabbal telt meg. Míg Michael küzdött a fájdalom minden görcsével, próbálva lépéseket tenni sérült lábaival, Jessica, a felesége, akit annyira szeretett, egy másik férfival szórakozott, tervezve, hogy elvegye azt az otthont, amelyet a fiam az egész életével épített. Eszembe jutottak az éjszakák, amikor Michael üres szemekkel bámult ki az ablakon, és ki akartam ordítani a sok igazságtalanság ellen. Meddig ment el vele? Kérdeztem, a hangom elfojtott dühvel megtörve. Robert sóhajtott és megrázta a fejét. Nagyon messzire, Linda. Találtam szállodai nyugtákat, repülőjegyeket, sőt banki átutalásokat William számlájáról az övére. Ez nem csak egy románc. Ez egy üzlet. Kifizettem Robertnek, kérve, hogy folytassa a megfigyelést. Minden bizonyítékra szükségem van, bármennyire kicsi is, mondtam neki határozott hangon. Robert bólintott, az arca tele megértéssel. Még mindig ugyanaz a Linda vagy, akit ismertem, mondta. Acélkemény, de légy óvatos, William nem könnyű ember. Hidegen mosolyogtam, de legbelül tudtam, hogy nincs más választásom. Ez nem csak egy vállás volt. Ez egy harc a családom védelméért. Aznap este elrejtettem a fényképeket tartalmazó borítékot a szobám zárt fiókjában. Nem akartam, hogy Michael lássa őket. Nem akartam, hogy szembesüljön az igazsággal, hogy a felesége ilyen pofátlanul megcsalta őt. Michael már eleget szenvedett a baleset, Jessica sértegetései, az emberek sajnáló pillantásai miatt. Nem engedhettem meg, hogy egy újabb szórás törje össze a szívét. Vacsora közben Jessica úgy jelent meg, mint mindig, feltűnően öltözködve. Leült az asztalhoz, és nagyon természetesen javasolta. Anya, azt hiszem, el kellene adnunk ezt a házat, és egy kényelmesebb luxuslakásba kellene költöznünk. Itt élni kezd unalmas lenni, nem gondolod? Közvetlenül a szemébe néztem, metsző hidegséggel. Ez a ház Michael kemény munkájának eredménye, mondtam nyugodt, de éles hangon, ez nem olyan dolog, amit csak úgy el lehet adni. Jessica megfeszítette az ajkait, mintha válaszolni akarna, de csak hallgatott, és elkezdte az ételt szolgálni Szoiróhnak. Ránéztem Szoiróhra, és láttam, hogy a kis szemei elkerülik az enyémet, és éles fájdalmat éreztem a mellkasomban. Túl sokat tudott, de túl fiatal volt ahhoz, hogy ezt a terhet cipelje. Amikor láttam őt, új erő született bennem, hogy ne csak Michaelt védjem, hanem Szoirih ártatlanságát is megóvjam az anyja által rá akart hagyni sebektől. Az első tárgyalás reggelén szitált az eső. A csettek ferdevonalban estek, mint a saját könnyeim. Segítettem Michaelnak kiszállni a régi autóból, minden lépése nehéz volt, nem csak a fa mankó miatt, hanem a vállán lévő láthatatlan teher miatt is. Az arca beesett volt, a szemei a kialvatlan éjszakáktól mélyen ültek, de mégis adott nekem egy gyenge mosolyt, hogy ne aggódjak. Anya, jól vagyok, mondta, bár a hangja remegett, és tudtam, hogy próbálja elrejteni a fájdalmát. Erősen megszorítottam a kezét, próbálva átadni neki egy kis erőt, bár a szívem belül fájt, gondolva arra, ami következik. A bíróság másik oldalán egy luxusautó fékezett meg. Jessica büszkén lépett ki a csillogós maragzöld ruhájában, diadalmas mosollyal az ajkán, mintha a győzelem már biztos lenne. A szülei és a testvére követték, hangosan nevetve és beszélgetve, mintha buliba mentek volna, nem pedig tárgyalásra. Ezt látva a gyomrom felfordult. Nem értették meg Michael éveken át tartó áldozatát, hogy felépítse ezt az otthont. Nem látták a kialvatlan éjszakákat,
amelyeket a családom védelmében töltöttem. Számukra ez csak egy játék volt, és Michael a könnyű préda. A bíróságon belül a levegő vastag volt az öreg fa és a feszültség szagától. Michael a felperes padján ült, szorosan fogva a mankóját, a tekintete a padlóra szegeződött, mintha el akarna menekülni az összes lépcső elől. Csendben álltam mögötte, várva a pillanatomat. Jessica a vádlott padjára ült, keresztbetett lábakkal, a sarkai kopogtak a padlón. Minden kopogás gúnyolódás volt. Hidegen nézett Michaelre, érzelem nélkül, mintha már nem is a férje lenne. Jennifer Rivers, Jessica ügyvédje felállt. Határozott hangja visszhangzott a teremben. Tisztelt bíróság, ügyfelem, Emeres Jessica Torres, évek óta elviselhetetlen életet kénytelen élni egy fogyatékkal élő férj mellett. Emer, Michael Willisenor már nem képes dolgozni. Nincs egészsége ahhoz, hogy férj és apa szerepét betöltse. Kérjük a vállást és az eszközök megosztását, beleértve a házfelének értékét, amelyet közösen éltek át életük során. Minden egyes szava olyan volt, mint egy szúrás a szívembe. Fel akartam állni, hogy kiáltsak, hogy torzítják az igazságot, de visszatartottam magam, szorosan fogva a régi bőraktatáskát. Jessica bólintott, hozzáfűzve egy mérgező mondatot, hangjában megvetéssel. Ő nem más, mint egy teher. Jobb életet érdemlek, nem pedig valaki szolgálatát, aki értéktelen. Ezek a szavak közvetlen csapást jelentettek Michael számára. Megpróbált felállni, remegő kezei a mankóján támaszkodtak, a hangja megtört volt az érzelmektől. Még mindig gondoskodhatok a lányomról. Még mindig Szöjri apja vagyok. De a torka összeszorult, nem tudta befejezni a mondatot. Az arca elvörösödött. Az izzadtság végigfolyt a homlokán, és láttam, ahogy a szemei könnyel telnek meg, mintha minden ereje, ami még megmaradt, összedőlt volna. Jessica gúnyos nevetése kegyetlenül, jéghidegen tört ki. Nézz magadra, Michael! Még állni sem tudsz. Kinek gondolod magad, hogy gondoskodj valakiről? Az egész szoba morajlott. Megvető pillantások szegeződtek a fiamra. Éreztem, ahogy a szívem elszakad. Michael, a fiam, aki egykor a büszkeségem volt, most megalázva mindenki előtt, haszontalannak nevezve az általa nő által, aki azt állította, hogy szereti őt. Az igazság mérlege úgy tűnt, Jessica javára billen, és tudtam, ha nem cselekszem, minden, amit Michael feláldozott, elveszik. Abban a pillanatban felálltam. Nyugodtan a védelem asztalához sétáltam. Kinyitottam a régi bőraktatáskát. A cipzár hangja éles visszhangot vert a csendes teremben. Az asztalra tettem. Húztam egy széket Michael mellé, érezve a fiam megdöbbent tekintetét. Mély levegőt vettem. Aztán felálltam. A hangom, tiszta és határozott, visszhangzott. Ettől a pillanattól kezdve én, Linda Willisor, leszek a fiam, Emer Michael Willisenor jogi képviselője. Az egész terem elhallgatott, mintha megállt volna az idő. Jennifer McDermott, a szemei tágra nyíltak a meglepetéstől. Jessica rám nézett, tátott szájjal. Az arca elsápadt, mintha egy múltbeli szellemet látott volna. A teremben lévő idősek elkezdtek morogni. Néhányan suttogták, Linda Willisenor, vajon ő lenne? Éreztem, ahogy a meglepetés hulláma terjed, de a tekintetem a Morales bíróra szegeződött, aki nem vette le rólam a szemét. A bíró óvatosan megkopogtatta a kalapácsát, a hangja remegett, tele kétséggel és tisztelettel. Emeres Linda Willisenor, véletlenül ön a törvény királynője? Ez a kérdés végig söpört a teremben, mint egy szél, amely általános morajt szabadít fel. Michael rám nézett, a szemei nedvesek voltak, hitetlenkedve, mintha először fedezte volna fel, hogy az anyja nem csupán egy anya. Az idősek bólintani kezdtek, egymás között suttogva a múlt történeteiről, arról a nőről, aki egykor a rivális ügyvédeket is megremegtette.
Bólintottam, a hangom határozott volt. Tisztelt bíróság, soha nem hagytam abba a hitet az igazságban. Ezek a szavak nem csak a bírónak szóltak, hanem nekem, Michelnek, és azoknak, akik kíváncsisággal és tisztelettel néztek rám. Éreztem, ahogy a múlt napjaink ereje felébred bennem, mintha a láng, amelyről azt hittem, rég kialudt, újra fellobbant volna. Ránéztem Jessicára, és láttam, ahogy megugrik. A diadalmas mosoly az ajkán eltűnt. Jennifer, aki egykor a barátom volt, lehajtotta a fejét, mintha tudta volna, hogy egy olyan ellenféllel áll szemben, akit nem becsülhet alá. A következő tárgyaláson a bíróság légköre olyan feszült volt, mint egy szál, ami mindjárt elszakad. A terem zsúfolásig megtelt. Újságírók készen álló tollakkal, kíváncsi szomszédok, mindannyian a hatalom királynőjének visszatéréséről szóló hírvonzásában. Egy pletyka, amely úgy terjedt, mint a tűz a Chicagói utcákon. Kézen fogva sétáltam be Michaellal, érezve a fiam remegő kezét, ahogy a karomra szorít. Nem mondott semmit, de fáradt szemeiben egy szikra remény ragyogott. Finoman megszorítottam a kezét, szerettem volna elmondani neki, hogy ott vagyok, és hogy nem engedem, hogy bárki elvegye tőle, ami jogosan az övé. Jessica a vádlottak padján ült, szokásos eleganciájában, bár a megszokott mosolya már nem ragyogott úgy, mint régen. Mellette Jennifer Rivers, az ügyvédje feszültnek tűnt, egy halomdokumentumot szorongatva, mintha az lenne az utolsó mencvára. Jessica családja, a szülei és a testvére a hátsó padon ültek, de a tegnapi nevetgélésük és hangos megjegyzéseik eltűntek, helyüket ideges, összeesküvő pillantások vették át. Tudtam, hogy ők is érzik, hogy fordul a kocka, bár még nem értették, mi vár rájuk. Morales bíró belépett a megszokott komoly megjelenésével. Intett, hogy kezdjem. Felálltam, kinyitottam a régi bőraktatáskám, és elővettem egy gondosan rendezett dokumentumcsomagot. Tisztelt bíróság, mondtam tiszta, határozott hangon, az első bizonyíték gyanánt bemutatom a Chicago külvárosában található ház ingatlanjogosítványait. Minden nyilvántartás egyértelműen jelzi, hogy ezt a házat a fiam, Michael Villasine vásárolta meg, és az ő nevére van bejegyezve, 2 évvel a házassága előtt Emeres Jessica Torresszal. A papírokat egyesével tettem le az asztalra, mintha téglákat raknék le egy igazság falának felépítéséhez. A bírósági ügyintéző átvette a dokumentumokat. Részletesen átnézte őket, és bólintott, megerősítve azok hitelességét. Morales bíró is ránézett. Ő is bólintott, és egy apró jóváhagyó mozdulat szökött meg éles pillantásából. A terem zúgásba fulladt, a pletykák hulláma terjedt. Jessica szülei elsápadtak. A testvére lehajtotta a fejét, Jessica pedig összeszorította a kezét, az ajkát harapva, hogy megfékezze dühét. Jennifer azonnal felállt. A hangja még mindig próbált erősnek tűnni, bár már remegett. Tisztelt bíróság, bár a ház a közös életévek alatt külön vagyonként kezelhető, családi lakóhelyé vált. Az állam házassági törvényei szerint ez a tény figyelembe vehető a vagyonmegosztás során. Megakadályoztam őt egy éles hangon, nem adva neki teret a folytatásra. Emeres Rivers, a törvény nagyon világos. A közös lakóhely nem változtatja meg a házasság előtt megszerzett ingatlan tulajdonjogát. Ez a ház a fiam érinthetetlen vagyona. A terem légköre még feszültebbé vált. Az asztal alatt Michael szorosan megfogta a kezem, és éreztem remegésének melegét. Ránéztem, és a szemeiben újra megcsillant az a reményszikra, mintha hosszú idő után először hinne abban, hogy nyerhetünk. De tudtam, hogy az ingatlanpapírok csak az első lépést jelentik. Nem adtam nekik időt a reakcióra, és elindítottam a második bizonyítékot. Egy kis USB meghajtót, amely valami olyat tartalmazott, ami képes megrázni az egész tárgyalást. Tisztelt bíróság, mondtam nyugodt, de éles hangon, szeretném bemutatni a felvételt, amelyet az első meghallgatás előtti éjszaka készítettem. Átadtam az USB-t az írnoknak,
és amikor a felvétel elindult, az egész terem elhallgatott. Jessica hangja hangosan, élesen és kegyetlenül hallatszott. Sawyer figyelmesen hallgatta. Holnap a bíróságon, ha a bíró megkérdezi, azt kell mondanod, hogy apukád már nem tud vigyázni rád. Azt kell mondanod, hogy nem akarsz egy beteg emberrel élni. Érted? Aztán Sawyer zokogása hallatszott. De nem akarok hazudni, anya. Nagyon szeretem apát. Ekkor Jessica hangja könnyűertéjelenül megkeményedett. Ha nem azt teszed, amit mondok, mindent elveszítünk. Akarsz nyomorúságosan élni a szegény nagymamáddal és a rokkant apáddal? A terem megfagyott. Minden tekintet Jessicára szegeződött, a meglepetés és a felháborodás határán. Felugrott, széles szemekkel, kiáltva, ez hamis. Ő mindent kitalált, hogy rágalmazzon. De a hangja remegett, és láttam, hogy Jennifer rátette a kezét a vállára, kérve, hogy hallgasson el. Morales bíró felemelte a kezét és elrendelte, rendet a bíróságon. Szeretném hallani a közvetlen tanút. Hívják a gyermeket, Sawyer Willis Seniorté a tanúpadra. Sawyer tétovázva lépett be, szemei duzzadtak a sírástól, de tiszták és világosak voltak. Amikor megláttam őt, összetört a szívem. Csak 8 éves volt, és már is az igazság és a hazugság között kellett állnia. Jessica előrehajolt, hangja édes volt, de nyomással terhelt. Sawyer, mondd el mindenkinek, hogy velem akarsz lenni, ugye? Az egész terem visszatartotta a lélegzetét, várva a válaszára. Sawyer felemelte könnyektől duzzadt arcát. Közvetlenül Morales bíróra nézett, és tiszta, határozott hangon, bár érzelemmel remegve azt mondta, szeretem az apukámat. Nem fogok hazudni. Az apukámmal és a nagymamámmal akarok lenni. A terem felrobbant. Zúgások hallatszottak, közöttük néhány diszkrét taps a kívülállóktól. Michael sírva fakadt, elrejtve az arcát a kezében, a vállai remegtek. Ránéztem, és láttam, hogy a könnyei nem a fájdalom miatt vannak, hanem a törékeny boldogság miatt, hogy tudja, a lánya még mindig szereti őt. Jessica sápadt lett és kétségbeesetten kiáltott. A gyermeket manipulálják. Az a nő agymosást végzett rajta. Éles hangja nem talált fülekre. Közel mentem, megöleltem Sawyer törékeny vállait, és a mellkasomhoz szorítottam. Közvetlenül Jessica szemébe néztem, és hidegen mondtam, az igazságot nem lehet manipulálni, Jessica, és a gyermek az igazságot választotta. Sawyer hozzám bújt, kis kezeivel a ruhámba kapaszkodott, mintha én lennék az egyetlen menedéke. Morales bíró újra és újra lecsapott a kalapáccsal, hogy megnyugtassa a termet, de tudtam, hogy a tárgyalás menete már teljesen megváltozott. Jennifer lehajtotta a fejét, képtelen volt bármit is megcáfolni. Jessica családja mozdulatlanul ült, szemük szégyennel telt meg. Körülnéztem, és együttérző arcokat láttam, fejek hajoltak meg a tisztelet jeleként. Hirtelen Jessica is újra felállt, szemei őrült fényben ragyogtak, és éles hangja átszáguldott a csendben. Nem hiszel neki? Ő nem más, mint egy megbukott ügyvéd. Olyan megalázó módon veszített el egy fontos ügyet, hogy kénytelen volt feladni a hivatását. Ki bízhat meg egy ilyen emberben? Szavai úgy robbantak, mint egy bomba. Az egész terem felzúgott, a morajlás hullámszerűen nőtt. Néhány újságíró sietve írt, tolluk a papíron karcolt. Michelre néztem, aki lehajtotta a fejét, szorosan markolta a mankóit, mintha attól félne, hogy a múltam tönkreteszi mindazt, amit elértünk. Sawyer mellettem szorosan megfogta a kezem, tiszta szemeiben a tiszta aggodalom tükröződött. Mély levegőt vettem, érezve, hogy a mellkasom ég. Jessica szavai nem csak a becsületemet sújtották, hanem kétségbeesett kísérlet volt arra, hogy megingassa Michael és Sawyer bizalmát. De nem féltem. Már sokkal mérgezőbb sértésekkel néztem szembe, és megtanultam a fájdalmat erővé alakítani.
Felálltam, odamentem a védelem asztalához, és a tekintetemet Zöz Moralesra szegeztem. A hangom furcsán nyugodtnak tűnt, de minden egyes szó olyan éles volt, mint egy borotva. Igen, elhagytam a jogot, de nem azért, mert gyenge voltam. Sok évvel ezelőtt elvesztettem egy fontos ügyet. És nem a tudás vagy a bizonyítékok hiánya miatt, hanem mert a volt férjem és gazdag szeretője megvesztegette a bírót. Minden dokumentumom, minden érvelésem hibátlan volt, de a végső ítélet a jogi igazság nyílt eltorzítása volt. A becsületem a piszkos pénz alatt temetődött el, és úgy döntöttem, hogy visszavonulok, hogy megőrizzem a méltóságomat. A terem teljes csendbe burkolózott. Minden szem rám szegeződött, már nem kíváncsisággal vagy sajnálattal, hanem mély empátiával. Michael felemelte a fejét, szemei könnyel teltek meg, úgy nézett rám, mintha először értené meg az egész igazságot, amin keresztül mentem. Éreztem, hogy Soirich még szorosabban fogja a kezem, és tudtam, hogy a szavaim nem csak a becsületemet védik, hanem azt is mutatják a fiamnak és az unokámnak, hogy soha nem hajoltam meg az igazságtalanság előtt. Folytattam a beszédet, a hangom határozott volt, remegés nélkül. Az a bíró évekkel később nyomozás alá került, és több megvesztegetési váddal börtönbüntetésre ítélték. Én pedig attól a naptól fogva megfogadtam, hogy soha többé nem engedem, hogy az igazságot bemocskolják. Ma nem a hírnévért vagyok itt, hanem a fiamért, az unokámért és az igazságért, amit a családunk megérdemel. Megálltam, megfigyelve a termet, és láttam az idősek lassú bólintását, akik hallottak rólam, a jog királynőjéről egy másik időből. Ekkor Zöz Morales előrehajolt, finoman megkopogtatta a kalapácsát, és a szemei tisztelettel ragyogtak, amit lehetetlen volt eltitkolni. Tanúsíthatom villaszínű asszony szavait, mondta komoly és határozott hangon. Sok évvel ezelőtt, amikor még fiatal ügyvéd voltam, Linda védett meg engem egy hasonló ügyben. Ő volt az, aki a igazságot és a jogot mindenkinél többre értékelte, akit valaha ismertem. Szavai végig söpörtek a termen, mint egy szél, felébresztve a csodálat morajlását. Az újságírók sietve írtak, és néhányan suttogták, a jog királynője valóban visszatért. Jessica felé néztem. Úgy tántorgott, mintha mindjárt szétesne. Sápadt arca, szoros ajkai már nem tartották a korábbi büszkeséget. Jennifer, az ügyvédje, csak lehajtotta a fejét, és céltalanul lapozgatta a dokumentumokat, mintha elfogadta volna a vereséget. Jessica családja mozdulatlanul állt, szemük szégyennel telve, képtelenek voltak a szemembe nézni. Michellehez fordultam, és láttam, hogy csendesen, könnyekkel az arcán figyel. Anya, mormolta megtört hangon. Rátettem a kezem a vállára, finoman megszorítva, mintha azt akartam volna mondani, hogy nem hagyom, hogy szétesen. Morales bíró felállt. Hangja tisztán csengett. A bíróság szünetet tart. A végső ítéletet a következő tárgyaláson fogják kihirdetni. A kalapács éles csattanása hangosan zúgott, mint egy végső pont az igazságra, amely most derült ki. Amikor elhagytuk a tárgyalótermet, a tömeg szétnyílt, hogy utat adjon nekünk. Néhány idegen közelített, mocsogva, olyan erős. Az igazság végre megszólalt. Egy idős asszony megfogta a kezem, a szemei könnyekkel teltek. Köszönöm, Linda. Visszaadtad a hitünket, hogy az igazságnak még mindig van értéke. Az ítélet napján a tárgyalóterem zsúfolásig megtelt. Már állóhely sem volt. Újságírók, szomszédok és még idegenek Chicago minden szegletéből jöttek, mintha az egész város visszatartotta volna a lélegzetét, várva a történet kimenetelét, amely minden sarkot megrázott. Michael kezét fogva léptem be. Éreztem, ahogy remegő ujjaival a karomat szorítja. Soirich mellettünk állt. Tiszta szemei aggodalmat tükröztek, és kicsi kezei szorosan fogták az enyémet, mintha félt volna, hogy elveszik. Rámosolyogtam, próbálva megnyugtatni, bár a szívem belül hevesen dobogott, mintha a sors kereszteződésénél állnék.
Jessica a vádlott padján ült, arca sápadt, korábbi büszkesége nélkül. Elegáns ruhája most helytelennek tűnt, mint egy kagyló, amely már nem tudja elrejteni a vereségét. Jennifer, az ügyvédje, mellette ült, tekintete lehorgasztva, kezei összeszorítva, mintha az utolsó méltóságfoszlányokat próbálná megőrizni. Jessica családja, szülei és testvére is jelen voltak, de már nem nevetettek és nem beszélgettek, mint korábban. Ideges, futó pillantásaik elárulták, hogy tudták, a vihar megérkezett, és nem volt hová bújniuk. Morales bíró belépett, tekintélyt parancsolva, megtöltve a szobát a komolysággal. Leült a főszékbe, éles szemei minden embert átvizsgáltak. A csend teljes volt, csak a papírok zizegése és a közönség visszatartott lélegzete hallatszott. Megköszörülte a torkát, és súlyos hangja a sors kalapácsütésének hangzott. Miután áttekintette az összes bizonyítékot és tanúvallomást, a bíróság a következő ítéletet hirdeti ki. A vállás Jessica Torres asszony és Michael Villisenor úr között megadatik. A Cicagói külvárosban található ház teljes tulajdonjoga Michael Villisenor úrra marad, mivel az a házasság előtt szerzett ingatlan. A kiskorú Szőre Villisenor felügyelete apjára, Michael Villisenor úrra és nagymamájára, Linda Villisenor asszonyra száll. Asszony. Jessica Torres nem kap pénzügyi juttatásokat, és csak bírósági felügyelet mellett látogathatja meg a lányát. A szoba felrobbant. Mindenfelől suttogások és visszafogott tapsok hallatszottak. Michael sírva borult a vállamra, vékony teste remegett, mintha egy nehéz súlyt végre levettek volna róla. Szőriha karjainkba rohant, szorosan átölelt minket, a könnyei átáztatták a ruhámat. Nagyi, apa, veletek maradok. Szipogta megtört hangon, a megkönnyebbülés és az öröm keverékével. Minden erőmmel átöleltem őket, érezve a két legjobban szeretett ember melegét. Könnyek folytak az arcomon, de nem a fájdalom miatt. Az öröm, a megkönnyebbülés könnyei voltak, tudva, hogy a családunk biztonságban van. Jessica felugrott, az arca düvel torzult, kontrollálatlanul kiabálva, ez nem fair. Fellebbezni fogok. Ezt nem tehetitek velem. Éles hangja visszhangzott, de senki sem figyelt rá. Jennifer rátette a kezét a vállára, és suttogta, haszontalan, Jessica. Már elvesztettük. Néhány tántorgó lépést tett, mintha az ereje teljesen elhagyta volna. A családja csendben felállt, lehajtott fejjel, és elhagyta a szobát, nem merve szembenézni a körülöttük lévő megvető pillantásokkal. Néztem, ahogy elmennek, anélkül, hogy egy gramm elégedettséget éreztem volna. Csak szomorúságot éreztem. Szomorúságot Jessica miatt, aki egykor a menyem volt, a családunk része, de aki a árulás és a nagyravágyás útját választotta. Néhány nappal később hallottam a szomszédokat mondani, hogy William, az ingatlan mogul, aki Jessica mögött állt, azonnal megszakította vele a kapcsolatot, amint megtudta, hogy elvesztette az ügyet. Többé nem vette fel, és nem fizette a luxus számláit. Jessicának egyedül kellett élnie egy bérbeadott, lepusztult lakásban a külvárosban, ahol mindenki mutogatott rá és elutasította. Egy reggel Emeres Davis, a piaci árus, suttogva mondta nekem, Linda, láttam, ahogy pakolja a cuccait. Senki sem tudja, hová ment, mintha el akarna menekülni mindentől. Bólintottam, nem mondva semmit. De legbelül csak azt kívántam, hogy Jessica találjon egy új utat, bár tudtam, hogy élnie kell azzal, amit okozott. Közben mi, Michael, Szőri és én, új életet kezdtünk a szeretett tetőnk alatt. Az időmet arra szenteltem, hogy Michael-t elvigyem a rehabilitációs terápiáira, figyelve, ahogy lassan visszanyeri az önbizalmát. Eleinte még félénk volt, de minden alkalommal, amikor Szőri odarohant hozzá, átölelte, és kiáltotta, apu, te vagy a szuperhősöm. Láttam, ahogy Michael szemei felragyogtak, mintha a remény szikrája újra fellobbant volna. Segítettem Szőrinak a házi feladatában.
Színes képeket rajzoltunk együtt, és minden este a konyhát megtöltötte az általam készített ételek illata. A családi étkezések, amelyek egykor Jessica árnyékában zajlottak, most nevetéssel teltek meg. Szöjrih mesélt az iskolából. Michael játékosan piszkálta őt, én pedig csak ott ültem, nézve a két legjobban szeretett lényt meleg szívvel, mintha soha nem járt volna vihar. Egy napfényes délutánon láttam, ahogy Szöjrih titokban elővette a régi magas szarkúimat a szekrényből, felhúzta őket, és bizonytalanul sétálva, ügyvédként pózolt. Nagyi, amikor felnövök, olyan jó leszek, mint te, kiáltotta, majd nevetésben tört ki. Michael, aki a teraszon ült, boldogsággal és újjászületéssel teli szemekkel nézte őt. Mellette ültem a fiam és az unokám mellett, a kertben a gyümölcsökkel megpakolt narancsfát nézve, és suttogtam, az igazság néha alszik, de sosem hal meg. Csak arra vár, hogy bátor szívek felélessék. Michael megfogta a kezem, a hangja elcsuklott. Anya, nem tudom, mit tettem volna nélküled. Köszönöm mindent. Mosolyogtam, és gyengéden megszorítottam a fiam kezét. Csak azt tettem, amit bármelyik anya tenne, válaszoltam. Bár belül tudtam, hogy sokkal többet tettem. Nem csak Michelért és Sarahért harcoltam, hanem magamért is, az ígéretért, amelyet a legsötétebb napokban tettem, hogy sosem engedem, hogy az igazságot letiporják. A közeli belvárosi téren a templom harangjai megszólaltak. De ezúttal a hang tiszta, nyugodt volt, mint egy áldás a családunk számára. Felnéztem a kék cicagói égre, ahol a napfény átsütött a fák ágai között. A vihar után megtaláltuk a békét. Ez a ház, amely egykor a csata középpontja volt, most igazi otthon lett. A hely, ahol Michael visszanyerte az erejét, ahol Szöjrih felnőtt, szeretet körülvéve, és ahol én, Linda Villasin, tudtam, hogy teljesítettem az ígéretemet a fiamnak és az unokámnak. Ott maradtam azok mellett, akiket a legjobban szeretek. És sok év után először éreztem, hogy a szívem valóban békében van. Minden, amin keresztül mentem, ráébresztett, hogy az élet sok mindent elvehet tőlünk. Az egészségünket, a bizalmunkat, még a legszorosabbnak tűnő kapcsolatokat is. De van valami, amit senki sem vehet el tőlünk. Az igazság és a szeretet. Ezek lettek a fény, amely irányított, bátorságot adva, hogy szembenézzek a csalással és az igazságtalansággal. Azt akarom, hogy mindenki megértse, hogy az életben mindig lesznek pillanatok, amikor a határainkig próbálnak minket. De ha megőrizzük a hitet, és nem hajtjuk meg a fejünket a hazugságok előtt, az igazság végül megszólal. És ami a legfontosabb, a család a legnagyobb erő, hogy bármilyen vihárt legyőzzünk. A történet, amit most hallottál, neveket és helyszíneket változtattunk meg, hogy megvédjük az érintett személyek kilétét. Nem azért meséljük el, hogy ítélkezzünk, hanem abban a reményben, hogy valaki meghallgatja és megáll, hogy elgondolkodjon. Hány anya szenved csendben a saját otthonában? Tényleg kíváncsi vagyok, ha a helyemben lennél, mit tennél? Választanád a csendet a béke megőrzése érdekében, vagy merészkednél szembenézni mindennel, hogy visszanyerd a hangodat? Tudni szeretném a véleményed, mert minden történet gyertyává válhat, amely megvilágítja mások útját. Isten mindig áldjon, és biztos vagyok benne, hogy a bátorság jobb napokhoz vezet minket. Jelenleg a végső képernyőn a csatorna legkedveltebb története közül hagyok itt. Meggyőződésem, hogy meglepnek majd. Köszönöm, hogy velem maradtál eddig a pillanatig.